A Dorcas látása az, hogy a helyi gyülekezeteket aktivizálja a körülöttük élő szegények elérésével kapcsolatban. Meggyőződésünk az, hogy a helyi közösség szintjén valósul meg leghatékonyabban a segítségnyújtás. A helyi közösség tudja azt, hogy kinek, mire van szüksége, és hogyan nyújtsák át ezt a segítséget. A Dorcas segít a gyülekezeteknek a helyi missziós és diakóniai terv megvalósításában, projektekben gondolkozva, hogy elérjük a családokat, az időseket, az egyedülállókat, akik egyedül nevelik a gyermekeiket. Ezeknek a csoportoknak szeretnénk többek között segíteni. Istennek a tervét látjuk, ahogy egy új szövetségi gyülekezetet épít az új szövetségi időkben, és látjuk azt is, ahogy ehhez instrukciókat ad. Ószövetségben is találunk erre példákat, hogy Isten hogyan nyúl ki azokhoz, és éri el azokat, akik rászorulnak, és az új szövetségben is látjuk azt, ahogy Jézus a Máté evangélium a 25. részében kiküldi a keresztényeket, hogy inni adjanak a szomjazóknak, enni adjanak az éhezőknek, meglátogassák a betegeket, és meglátogassák azokat, akik börtönben vannak. Ez a Dorcasnak a missziója.